Ugye nektek is gyakran fejtörést okoz, hogy mit főzhetek, mi legyen a menü. Ilyenkor gondolatban felrakozzuk a családi szakácskönyvet, és előveszünk egy jól bevált receptet. De néha jó lenne, hogyha valami újdonság is az asztalra kerülne. Ezért hoztunk nektek egy mértéktalanul elfeledett régi magyar receptet. A karalám és csirke akár egy hosszú fárasztó nap után is könnyen elkészíthető, és szinte bármilyen köret jól áll neki. Egyszerű, gyorsan elkészül, kevés mosogatni valóban jár, és csak néhány hozzávaló szükséges hozzá. Kezdjünk is bele! Fél kilogramm csirkecombfilét nagyobb csíkokra vágunk. Egy edényben olajat forrósítunk, és a csirkedarabok minden oldalát kicsit megpirítjuk. Ezután sózzuk, borsozzuk, megszórjuk kakukkfűvel és szerecsendióval. Rátesszük az úzott fokhagymát, és felöntjük annyi vízzel, hogy ellepje. Közben a karalábét megpucoljuk, békon csíkokra vágjuk, majd a csirkéhez adjuk, és együtt pároljuk tovább körülbelül 25 percig. Amíg párolódik, egy másik lábasban vizet forralunk, és kifőzzük a nyokikat. Ha már megpuhult a csirke, és a karalábé is, hozzáöntjük a tejfölt, és ezzel további 10 percig pároljuk. Mielőtt kész, apróra vágott petrezselymet szórunk a tetejére, összekeverjük, egyet forralunk rajta, és készen is van.